Váci Mihály, ezt itt most. Én itt lakom, lent Pest talpa alatt, és angyalföld keményen összeszorított öklében. És a dobucai ágyak lepedőin alszom, ha fölkelnek belőle a bérlőtársak rongyolt mosolyokkal, és lágymányos pohárnyi tiszta otthonaiban iszom a csend édes lélegzetét. Csak itt, ezeken a makacsul kitérő utcákon indulok el, engedelmes útjaimra. Itt kell a napok hordalékából kimosni életem maroknyi aranyát. Mit kell szeretnem, ha van kit szeressek. Itt kell vacognom 20 fokos magányom, és itt kell megállnom, mint a pompei őrnek, amíg elönt a város lábafénye. Én nekem ezt a homloknyi országot, ezt a kitépet szívnél nem nagyobb hazát, e népet, és ekkor meredekjeit adta sorsomulalét. Ezt a néhány rövid tavaszt és hosszú telet. Ezt a földet, és ezt a levegőt, és a levegőhöz ezt, ezt a tüdőt. Ezt a rendet, és ezt az űrzavart. Ebben a földben kell meggyökereznem. Akácnak homok, gyopárnak a kő. Nem várhatnak trópusi televényre. A kőre hult magnak kőbe kell marni. A rossz futóhomoknak könyörök. Barázdával nem vitázhat a mag. Csirázni kell. Rövid az egy tavasz. És virág lesz, vagy trágya, de mégis a barázda győz. A tüdő nem tagadhatja meg a levegőt. Ó, most kell élnem ezt az életet gyorsan, forrón és mély lélegzettel. Most kell élnem, ha élni, sírni, szeretni és szenvedni akarok. Ha barátokat akarok karolni, őket kell szívemre ülelni, akik most élnek, köröttem. Nincs időm megvárni tökéletes unokáikat, és nem szerethetem majd bölcs atyáikat. Ezt az életet kell megértenem forró, piros, tisztító vészeit átdobogtatni hulló szívemen. Ezen a kövön vessétek meg ágyam. Piros és sárga lámpák tilosaiban, és tolongások fájdalmai közt a törtetések dárda erdejében, itt, ezutak rácsai közt. Merre menjek? És az elzúgó napok melyik partjára? Hova álljak, ha maradok? Utat, irányt, célt, itt mutassatok. Ki előttem akar járni, itt járjon az. És itt vezessen, aki azt akarja, hogy kövessem.